Molnár. Horvátot keresi a hosszún, Horvát, gól, Hornyák. Nagyon gyorsan jön az újabb hazai találat. Hornyáknak is megvan az első gólja DVTK színekben. Ugye említettem, hogy ő miskolci nevelésű, diósgyőri nevelésű egészen pontosan. Most nincs les. Molnár Gábor üresen kapja a labdát, egy picit rendezetlen a pécsi védekezés. Horváth nagyon ügyesen visszateszi a labdát, és Hornyáknak csak közelről be kell fejelnie azt a hálóba. Profi munka, Horváth önzetlen, Hornyák pedig megteszi azt, amiért szerződtették, gólt fejjel. Hát itt 3 perc alatt szerez 2 gólt a hazai együttes.